Köszöntök mindenkit, én Kocsisen Brigitta vagyok. Ez pedig a Novum, az Innováció, a Tudomány és a Technológia magazin műsora a 21. században. Mutatom, mivel készültünk mára. Nők a tudományban. Ismerjék meg Hugonnai Vilmát, az első magyar orvosnőt. Az agykutatás hete. Színes rendezvény elménk megismerésére. Természettudomány. 25 éves a népszerű folyóirat diák pályázata. Rügyező tudomány. Több mint 100 interaktív játék a Csodák palotájában. Az 1800-as években okos és céltudatos nőnek lenni igen nehéz volt. Pláne ha az a bizonyos hölgy olyan hivatást választott magának, amit addig csak férfiak űzhettek. Hugonnai Vilma orvosi pályára vágyott, és addig küzdött, amíg be nem váltotta álmát. Diplomáját ugyan Svájcban szerezte, de orvossá itt, Magyarországon vált. Így ő lett az első magyar orvosnő. A Semmelweis Orvostörténeti Múzeum Nagybecsben tartja Hugonnai Vilma, az első magyar orvosnő személyét. Az 1800-as években, ha karrierre vágytak a hölgyek, akkor igencsak nehéz dolguk volt. A grófi családból származó Hugonnai lány 18 évesen ment férjhez, majd a családjában tapasztalt súlyos betegségeknek és tudományos érdeklődésének köszönhetően elhatározta, hogy orvos lesz. Az angol kisasszonyok után hosszú útra készült. 69-ben szerzett tudomást arról, hogy a Zürich Egyetem női hallgatókat is fölvesz. Ekkor jelezte a férjének, hogy ó, milyen boldogok ők, hogy tanulhatnak, és akkor a férje azt mondta, hogy ha olyan boldogság a tanulás, menjen, nem ellenzem. És akkor kezet rámondta a Vilma, összecsomagolt még aznap, az édesapjától is engedélyt kért, mert ugye engedélyt kellett kérnie ahhoz, hogy elmenjen tanulni, és így ment ki Zürichbe 1872-ben. 1877-ben fejezte be tanulmányait, majd a gyakorló év után megírta doktori disszertációját. 79. februárjában jött haza Magyarországra, és mivel jelezték neki, hogy a diplomájának a honosítása, a nostrifikálása, az nem fog olyan egyszerűen menni, ugyanis ahhoz, hogy egy diplomát jóvá hagyjanak, honosítsanak, ahhoz itt kellett volna érettségi vizsgát tenni. Most abban az időben a nők érettségi vizsgát nem tehettek. A Zürichi Egyetem őt fölvette úgy, hogy nem volt érettségi vizsgája, viszont volt doktori diplomája. Azt javasolták neki, hogy addig végezzel a szülésznői gyakorlat, tanfolyamot, szülésznőként legálisan gyógyíthat. Ezt is elvégezte, majd hallgatója lett a Pesti Egyetemnek. Az akkori politikusok azonban nem szerették volna, hogy megszállják az egyetemeket a magyar nők. Végül nagy harcok árán, de Hugonnai Vilma itthon is megkaphatta orvosi diplomáját. A változás szelét a politikai viszonyok mellett az ő írásai felvilágosító előadásai is hozták. Nagy lökést az 1870-es-80-as évek adnak Magyarországon ennek a folyamatnak, amikor Bosznia-Hercegovina annexiója után a muzulmán lakosság többségben van, azokhoz pedig csak nők nyúlhatnak, és így tulajdonképpen ez a politikai fordulat megnöveli az orvosnők számát, és ebben az időszakban van az, hogy az orvos szakma vezető lapja, az Orvosi Heti Lap egy komplett kérdést intéz az olvasókhoz, hogy legyenek-e tulajdonképpen orvosnők a pályán, alkalmasak-e az orvosnők erre a hivatásra. Ez a szám azonban még Hugonnai Vilma halálának évében, 1922-ben is alig érte el a 200-at. Március közepén két napon keresztül az ELTE természettudományi karának déli épületében az agykutatásé volt a főszerep. A nemzetközi programhoz csatlakozva itt is az volt a cél, hogy elménk működéséről tudjanak meg többet az érteklődők, megismerve a legfrissebb kutatási eredményeket, és saját bőrükön kipróbálva a legnépszerűbb tudományos vizsgálatokat. Ne foglalkoztatna, hogy milyen folyamatok játszódnak le bennünk, amikor egy egyszerű feladatot hajtunk végre, vagy épp ellenkezőleg, amikor bonyolult matek példát oldunk meg.
A kérdés annál is inkább izgalmas, mert az agyunkat nem csak a magasabb szintű gondolkodásra használjuk. Az emberi idegrendszer irányító központjaként számon tartott szerv segítségével olyan alapvető mindennapi cselekedeteket hajtunk végre, mint az evés, a mozgás vagy a beszéd, de a körülöttünk lévő dolgok érzékelése, megfigyelése is az agyunkhoz köthető. Ennek a különleges és bonyolult szervnek a megismerésére hozták létre azt a programsorozatot, melynek hazánkban idén az ELTE természettudományi kar adott otthont. Agykutatás hetét eredetileg egy amerikai jótékonysági szervezet szervezte először, ezt úgy nevezték, hogy Dana Foundation, vagy Dana Alapítvány, és 1993 óta az Európai Unió is átvette. Így tehát március közepén a világ minden részén az agykutatási a főszerep. De még mielőtt megismerkednénk az emberi aggyal, nézzük, hogyan használják sajátjukat a négylábúak. A kutatók többféle módon vizsgálták az egerek és patkányok viselkedését. Arra a kérdésre keresték a választ, hogy tökéletes-e a mozgás mintájuk. E kérdés elemzésére különböző próbák elé állították az emlősöket, például így. Először egy ilyen rúdtesztet tudunk megnézni, amikor az egeret rárakjuk ide a rúd tetejére, és azt vizsgáljuk meg, hogy milyen koordináltan tud milyen koordináltan tud lemenni. És hát ugye egy mérés nem mérés, ezért többször is rá szoktuk rakni, és megnézzük azt az időt, ami ahhoz szükséges, hogy lemenjen ez az egér. Izgalmas perceket okozott az is, hogy vajon kitalál-e a véletlenszerűen felépített labirintusból a négy lábú. A mozgás után azt is megfigyelhetjük, hogyan tanulják meg a patkányok, hogy egy adott viselkedésnek hatása van, egyedi következményekkel jár. Ebben a kísérletben például, ha elég ügyesek voltak, az éhség után szomjukat is csillapíthatták. Ennek tudományos alapja az operáns kondicionálásban rejlik. Ez egy idegen környezet számukra, nyilván először nem akar csinálni semmit, hiszen felméri a terepet, majd idővel, ugye ez egy ilyen, mint egy próba szerencse alapon, rájön arra, hogyha megnyomja ezt a pedált, akkor azért ő fog kapni valami kis jutalmat. És hát nyilván itt azt tanulja meg, ezzel tudjuk bemutatni a tanulási folyamatot, hogy egyre többször fog oda menni a pedálhoz, egyre többször fogja akarni, és a legvégén már tényleg olyan, hogy beteszed és rögtön tudja. És most lássuk, hogyan épül fel a mi agyunk. Az emberi agy több mint 100 milliárd neuronból, azaz idegsejtből áll. Amikor különböző tevékenységeket végzünk, alszunk, gondolkodunk vagy mozgunk, agyunk különböző részei aktívak. Képzelhetjük, milyen káoszhoz vezetne, ha egyszerre használnánk az összes idegsejtünket. Az agy felülete nem sima, hanem barázdált, épp úgy, mint a delfineké. Az ELTE Biológiai Múzeumában mindkettő metszetét alaposan szemügyre vehettük. Különbség a kettő között többszörös is. Egyrészt ugye kisebb a delfin agyveleje, ennek a delfin fajnak az agyveleje, de a barázdáltsága, a tekervényeknek a sűrűsége a delfin agyban még nagyobb, mint a miénkben. Persze ez nem azt jelenti, hogy a delfinek okosabbak nálunk, csupán azt, hogy még az ember esetében sok neuronból álló nagy felületű agykéreg jött létre, a delfineknél kevesebb idegsejtből álló bonyolult agyszerkezet alakult ki. De más érdekességeket is megtudtunk a Biológiai Múzeumban. Az inkább egy korabeli kínzóeszközre emlékeztető Horsley által kifejlesztett sztereotaxis, azaz agycélzó készülék, a macskák és a nyulak agyának kutatását hivatott elősegíteni. Egy műtéti eljárással fölnyitjuk a koponyát, majd a nyitott koponyán és a durán, tehát a kemény agyhártyán keresztül elektródokat vezetünk, vagy néhány elektródot vezetünk az agynak az állományába. Ez az elektródtartó, és ez a térnek a három irányában nagyon precízen és nagyon pontosan mozgatható. Az agykutatáshoz tartoznak azok a modern pszichológiai vizsgálati módszerek is, amelyekkel beszédértést, észlelést vagy hazugságot mérnek. Mi is alávetettük magunkat egy szemmozgásos kísérletnek. Az elektrookulográfia módszerével a látótérben zajló figyelemkövetést vizsgálták. A lényeg az
abban nyilvánul meg, hogy az akaratlagos és nem akaratlagos szemmozgások együttes koordinációja szükséges ahhoz, hogy a látótérben egy objektumot le tudjunk követni, ami számunkra izgalmas, vagy még nem tudjuk, hogy izgalmas, de lehet, hogy később valamilyen információt fogunk belőle kinyerni. Például, ha szembe jön velünk egy teniszlabda, akkor ugye nyilván szeretnénk elkapni a fejünket, és ehhez tudni kell lekövetni. Sokak számára a legérdekesebb az a számítógépes játék volt, amit agyhullámokkal kellett irányítani. Mások a hazugságvizsgálatot tartották a legizgalmasabbnak, de mindannyian egyetértettek abban, hogy sok információval bővült az aggyal és az agykutatással kapcsolatos ismeretük. Sok mindent már tanultunk, szóval az így jó, mert amik lent vannak, patkánykísérletek, ilyenek, azokból már megvolt az anyag. A többi meg szintén érdekesség, mert szerintem az későbbi anyag. Mások a tudományákhoz is kedvet kaptak a programoknak köszönhetően. Érdekel az emberi viselkedés is, és a gyógyítás is, az orvosi szakirány, meg a biológia is, a körülöttünk levő világ megismerése. Agyunkról, erről a titokzatos szervről még mindig nagyon keveset tudunk. Az ELTE és az MTA kutatói éppen ezért az év 363 napján azon fáradoznak, hogy közelebb kerüljenek elménk megismeréséhez. A maradék kettőben pedig megmutatják, éppen hol tartanak, kedvet csinálva kicsiknek és nagyoknak a tudományterülethez. 25. alkalommal hirdette meg a világ egyik legrégibb tudományos ismeretterjesztő lapja, a Természetvilága folyóirat, a Természettudomány című diákpályázatot. Erre a Természettudományos múltunk feltárása című kategória mellett önálló kutatásokkal és elméleti összefoglalókkal is pályázhattak a diákok. A Magyar Tudományos Akadémián rendezett jubileumi diátadó ünnepségen pedig mi is ott jártunk. Manapság az emberekből egyre inkább kiveszőben van a művelődés és a kultúra iránti vágy. Ezért is olyan egyedülálló az 1869 óta létező Természetvilága pályázata, melyet a folyóirat főszerkesztője Stár Gyula álmodott meg 25 évvel ezelőtt. A tudomány fejlődését és érvényre juttatását szolgáló tehetségkutató misszió célja megtalálni a fiatal magyar reálértelmiség tagjait határon innen és túl, valamint ösztönözni őket tehetségük kamatoztatására. A díjazott Rozival László orvos professzor nyitotta meg, mégpedig Ernst Groth, a Tübingeni Egyetem agysebész professzora által alapított orvostudományi különdíjak átadásával. A legtöbb kategóriában az első három helyezett kerül díjazásra, itt azonban mindjárt négyen is kitüntetést kaptak, a zsűri ugyanis két pályázatot is egyformán kiemelkedőnek értékelt. A megosztott első helyezés egyik büszke tulajdonosa, Péter Fiorsolya, aki tanárnőjének édesapjáról, dr. Máti Ákos idegsebészről írt. Eredetileg Korosváron tanult, majd Budapesten dolgozott a világháború idején, utána Észak-Koreában több évet, és utána hazatért, és Erdélyben dolgozott tovább. Orsolya több hetes kemény munkája végül elérte a célját. Nagyon boldog volt, amikor még otthon megtudta az eredményt. Teljesen örültem, óriási élmény volt. Hát talán szerintem még sosem nyertem ekkora díjat. Nagyon örültem, mert nagyon sok munka volt vele, és ez nem csak nekem egy nagy öröm, hanem a tanárnőnek is. Nagyon örülök, hogy így egyúttal a doktor úr munkásságát is elismerték. A Bolyai Farkas elméleti líceum mondhatni tarolt ebben a kategóriában, ugyanis a megosztott első helyezés másik tulajdonosa, Somai Zoltán Flórián is a Marosvásárhelyi iskolából érkezett. Mondta tanárnőm, hogy figyeljem, hogy mikor teszik ki az eredményeket, szóval figyelgettem, láttam, hogy nincs meg, gondoltam, hogy akkor majd megnézem, és egyik nap küldött egy ilyen linket, és mondta, hogy nézze meg az eredményeket, de nem írt semmit, felnéztem, és nagyon örvendtem, hogy megláttam, hogy első díjas lett. Itt érdemes megjegyezni, hogy az orvostudományi kategória mind a négy díjazottja erdélyi középiskolából érkezett, mint ahogy számos más kategóriában és a kitüntetett tanárok között is találunk erdélyi magyarokat. Ez is mutatja a Természetvilága azon törekvésének sikerességét, hogy ne csak a Magyarország területén élő diákoknak adjon esélyt tehetségük bizonyítására. Na de haladjunk tovább az első helyezettek során. Az önálló kutatások elméleti összegzések kategória első helyén egy fiatal kutatópáros találunk, akik a LED technológiával foglalkoztak pályázatukban.
Nagyon fontos a 2015-ös évben és alapvetően a 21. században a LED technológia, ami világító diódákat jelent, és ezeknek gyakorlatilag a kialakulásával foglalkoztam, majd pedig ezt hasonlítottuk már össze más fényforrásokkal. A programozással egy olyan programot készítettünk, ami szépen kirajzolja és vizsgálja ezeknek a működését mind a hő, mind az intenzitás szempontjából, így sokkal egyszerűbb volt a kiértékelés és látványosabb is. Akadt olyan diák is, aki kissé rendhagyó módon nem valamilyen tudományos kutatásba vetette bele magát, vagy egy tudós életét vette gorcső alá. Ez egy elég különös téma az enyém, mivel én a pályázat történetét írtam meg a pályázatra. Rengeteg cikket olvastam el, amelyeket a diákok küldtek ide a pályázatra, és tanulmányoztam, hogy kiből mi lett végül, milyen szakterületen folytatta tovább a tevékenységét, és a tanárokat is leellenőriztem, honnan pályáztak a diákok. Egy biztos, a zsűrinek tetszett a nem mindennapi ötlet, melyet a Kultúra Egysége külön díj első helyével jutalmaztak. A természettudományos múltunk felkutatása kategória győztese kihalt őslények, főleg mamutok maradványait kutatta. Na de hol lehet ma Magyarországon ilyesmire bukkanni? Van egy város, vagy falu, Vízvár, és ott az a Dráva parton van. Mellette egy löszfal, és abból szokott főleg tavasszal egy csomó mamut és egyéb ilyen állat maradvány kiásódni. Ha azonban épp nincs kedvünk megvárni, amíg a maradványok kiásódnak, egy jóval kevésbé időigényes módszert is választhatunk. Volt egy iskola, ahol az évek alatt egy rengeteg ilyen csontot összegyűjtöttek, és oda mentem be, és ott néztem meg őket, vizsgáltam meg őket. Az idei díjazottak körében nem volt egyedülálló az állatokkal kapcsolatos témaválasztás, nem mindenki ugrott azonban vissza a kőkorig egy kis kutató munkáért. Én már negyedik generációs galambász vagyok a családban, és úgy indult az egész, hogy nagyapám házán a falon megpillantottam az első okleveleket, postagalambok leveleket, és akkor kezdett érdekelni a dolog. És hogyan hozható összefüggésbe a galambászat egy tudományos díjátadóval? Miről szólt a kutatás? Arról, hogy takarmányokkal a régi módszer, hogy versenyeztek régen a galambokkal, és hogy versenyeztek, és hogy versenyeznek mai körülmények között a galambokkal. Ugye ez a takarmányozásban a régi és az új módszer, maga a galambok pszichológiai motivációja, az pedig az özvegy és a természetes módszer összehasonlítása. Végezetül pedig, hogy ne csak a diákokról szóljon minden, átadták a tanári kitüntetéseket, melyek közül a legkiemelkedőbbet a Nikolasz Metropolisról elnevezett Metropolis fődíjat József Éva, a Bolyai Farkas Elméleti Líceum tanára kapta. Hát én nem számítottam rá, ez az igazság. Azt tudtam, hogy valamilyen díjat fogok nyerni, mert a meghívó levélben szerepelt, de az, hogy én fogom a fődíjat elvinni, erről nem volt szó, és nagyon jól esik persze. Hát a diákok sikerének is örvendek, az iskola sikerének is örvendek, és ez tényleg egy ilyen nagy családi ünnepély lesz mindannyiunk számára. Reméljük, hogy ez a nagy család még sokszor 25 évig gyűlik majd össze évente legalább egyszer itt a Magyar Tudományos Akadémia dísztermében, hogy a természet világa diákpályázat útján hirdesse a tudomány fontosságát és segítse a magyar fiatalság fejlődését. Brutális hőmérsékletváltozások bozzolták a kedélyeket a Csodák palotája fizika showján. Megtapasztaltuk, hogyan csap össze a hideg és a meleg, vagy hogy hogyan áll egy lufi a tudomány szolgálatába. A több mint 100 interaktív játék mellett egy új időszakos és egy mágneses kiállítás is vár a látogatókra, ahol például a vonzás és a taszítás törvényéről tudhatunk meg egyet s mást. Érdemes ide eljönni. Nagyon érdekesek itt a dolgok, és szeretek a kísérleteket. Nagyon jó ez a hely. Jó kedv, izgalom és meglepetés tükröződött a legkisebbek arcán a Csodák palotájában. A fizika és a kémia világát különböző játékokkal és izgalmas, interaktív kísérletekkel mutatták be.
A bátor kísérleti alanyok saját bőrükön tapasztalhatták meg a fizikai törvényszerűségeket. Alice volt az egyik legvakmerőbb, aki a hőtani kísérletek közül kipróbálta az egyiket. Nagyon jó volt, csak először még nagyon féltem, hogy valami történni fog, de utána már nem féltem. Amikor a kislány kezére öntöttem a folyékony nitrogént, ugye ez mínusz 196 fokos, akkor egy ilyen védő gázréteg alakult ki. Ezt a jelenséget úgy hívják, hogy Leidenfrost hatás, tehát konkrétan a folyékony nitrogén nem érintkezett az emberi bőrrel, hanem egy vékony nitrogén gázrétegen, mint a légpárnás hajó igazából lefutott a kezéről. Tehát ezért nem sérül meg. A nagy hőkülönbség okozza, tehát az emberi kéz hőmérséklete és a mínusz 196 fok közötti hőmérséklet igazából már elég ahhoz, hogy kialakuljon egy ilyen védőgázréteg. Remek, gőzölgő tudományos koktél varázsolható egy kis vízbe helyezett széndioksziddal. Ha száraz jeget, vagyis szilárd halmazállapotú széndioxidot műanyag üvegbe vagy kémcsőbe zárunk, megolvad, de ha kinyitjuk az üveg száját, ismét megszilárdul. Ha száraz jeget lombikba teszünk és annak tetejét lufival fedjük, gáz képződik, amíg képes felfújni a lufit. A mínusz 196 fokos folyékony levegőben fürdetett lufi szilárd, törhető állagúvá válik. Azért merevedett meg, mert ilyen drasztikus hőmérsékleten az ilyen elasztikus anyagok is, mint a lufi, vagy az emberi bőr elveszítik a rugalmasságukat, és hát szét lehet őket törni. A kísérletezés mennyire keltette fel az érdeklődésedet? Nagyon, mert szerettem a kémiát, meg az ilyeneket. Mi volt számodra a legizgalmasabb rész? Az, amikor a végén csináltuk a rakétát, az nagyon tetszett. A leglátványosabb kísérlet a rakéta volt, ezt nagy előszeretettel szoktuk bemutatni, mert ezek olyan kísérletek, amiket általában otthon nem engednek, és nem is szabad őket egyébként elvégezni, de ettől függetlenül érdekesek és izgalmasak. A folyékony nitrogént műanyag palackba légmentesen zártuk, és így kaptuk meg a rakétát. A dugóról az üveg a kiáramló gázzal ellentétes irányba repült el. A megnövekedett nyomás lefeszítette a palackot a gumidugóról. Az alkoholos rakéta kísérlet ámulatba ejtette a gyerekeket, szinte teljes extázisba kerültek a bemutató hatására, és kirobbanó energiával folytatták a játékot. Mit próbáltál ki itt a Csodák palotájában, és mi tetszett neked? Szinte mindent. Ami a legjobban tetszett, az az üvegház volt, meg volt olyan, hogy voltak ilyen színes világítás, és arra, hogyha ráléptél, vagy a kezeddel hozzáértél, akkor zenélt. Kipróbáltam a fakirágyat, a tükörlabirintust. Az egyik kedvencem az a fényképező volt, be kellett állni egy pózba, és akkor lefényképezett téged, és ott volt a falon az árnyékod. Izgalmas, meg kalandos, hogy rálépsz mondjuk egy színre, és akkor kiad egy hangot, meg ahogy benézel egy csőbe, akkor ott látszik ilyen nap, meg ilyenek. Szerintem mindegyik érdekes volt, de a legjobban tetszett az a forgó. Így passzolni kell egymásnak a labdát. Ez egy forgószoba, két kamera van rögzítve, az egyik egy kívülső ponton, a másik magához a szerkezethez. Az embernek be kell ülnie, gurítania kell egymásnak a labdát. Ez többen célszerű elvégezni, és a labda valamilyen oknál fogva nem egyenesen gurul, hanem valahogy másképp. Ez azért van, mert egy látszólagos erő hat. Igazából a labda egyenesen gurul, csak a szoba fordul el körülötte. És ezt azt a hatást kelti, mintha ténylegesen nem tudná az ember egyenesen gurítani a labdát. A több mint 100 interaktív játék mellett egy új, időszakos és egy mágneses kiállítás is várt rájuk, ahol a vonzás és a taszítás törvényéről tudhattak meg többet a gyerekek. Rengeteg érdekes dolog van a mágneses kiállításon is. Van úgynevezett mágnesezhető folyadék, ez ilyen apró nanorészecskéket tartalmazó folyadék, ami egy elektromágnessel lehet formázni. Akkor vannak fékek, amik mágneses elven működnek, de egy csomó más is tapasztalható, úgyhogy érdemes megtekinteni mindenféleképpen. Az újdonságnak számító időszaki kiállítás az évszakok időjárási viszontagságait mutatja be. Egy speciális szerkezettel hóesést generáltak a kiállító térben. Van egy ventilátor benne, az egy nagyon szépen apró, pici habokat fúj ki magából, és ennek egy olyan hatása van, mintha igazából ténylegesen hó esne.
van egy csöpögő jégcsapunk is, általában csak éjszakára szoktuk kikapcsolni, de nagyon populáris szokott lenni. Az újdonság varázsa vonzóvá tette a tudományok világát. Az eddig ismeretlen tantárgyak a fizika és a kémia már ismerősként fognak visszaköszönni a kisiskolásoknak az iskolapadban. Remélem, ma sem bánták meg, hogy velünk tartottak. Ha élvezték ezt a félórás barangolást az innováció, a tudomány és a technológia világában, akkor tartsanak velünk jövő héten is. Adásainkat természetesen addig is visszanézhetik a Duna Televízió videótárában a mediaclick.hu oldalon, vagy saját internetes felületünkön a novumtv.hu-n. Érdemes a Facebook oldalunkat is lájkolni, ahol már hétközben közzétesszük, mivel készülünk szombatra. Észrevételeiket, kérdéseiket pedig elküldhetik e-mail címünkre, az info@novumtv.hu-ra. Én már a búcsúzom, jövő héten találkozunk, viszontlátásra! Készült a Nemzeti Kutatási Fejlesztési és Innovációs Hivatal megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával.